tata, mama, mikor eljöttek ide a kologorból jöttek, Luizi Kalugora. Aha, így a vinitakum most 50 esztendő. Aha, és én itt túl vagyok születlen, itt. Mik voljunk otthon piszkek, pisz gyermekek, mama lábákot, tata mákot. Ezt a meg férhez mentem, ide jöttem, hogy mondjam. Sokan vagyunk Kologorból ide, melyik eljöttek. A kologoriak kezdték ezt a falut, ők csinálták, úgy, nem? Úgy. Uh-huh. De mi mamánk tartunk, mikor másam, on itt úgy vettek, nem majd borbíte múltunk uh-huh. este. De Luizi Kalugara szintén. Mit még mondjunk? És miért jöttek az emberek? Miért? Eljöttek már, mondták, hogy adnak földet, és eljöttek ide. Opósom, anyósom, mama, tátás, adtak földet. És ezt a mások, hajj már adnak itt földet. És jöjjünk, hajj, ojtuszból. És eljöttek már, hogy tudtok. És ki a sztát adta, vagy ki adta? Sztát, mikor volt akkor. És aztán fogtok semmi házgat, és itt maradtak. Ezt a gyermekek, na, mi melyik vagyunk, nem mondom, se ez a világ itt. Mikor építették a templomot? 16 esztendőt. 16 esztendő. De jó, pornita, de 16, de még volt egy kisika templom. Hogy mondjak, ne hintel azt. Ezelőtt. Most le nem filmálták ott? De filmáltam. Ott a kisikét. A kisikét, nem. Menjenek se azt a kisikét, melyik volt a kisika templom, melyik sántak, mik, hogy mondjak, tátas mama. Tátas mama? Nem. Anya, apa? Apa, mondjuk. Ők sántak. Ők sántak. Régen. És ezt le... Szóval az emberek a faluból építették a templomot. De, lábdara mács, akkor már szabuk el a kísérkeztek, most ha ismer. 16 esztendő. Se most majd kész, meg kéne egy kicsit. Meg filmaltak egy kicsit? Igen. Kölykem ott van, melyik Sanyo Greset. S kölykem, melyik Zidiltól, de la Temeli és Panaszusz. Az igen. Na és milyen az élet itt Ojtuszon? Ha dolgozol, vagyon. Értem. Én Kárbilül jövök most, Niste bámeadon. Ha dolgozol, vagyon. Ha takarít, vagyon, ha nincs, ne jössz. Az élet. Majd szétsett a sapkózik most, még szétsett. Jó. Jó se volt, addig jól vagyunk az egészvel. Addig óvalós, másik valós, addig jól... Kommunitáte. Ja. Köszönöm nagyon szépen. Hogy hívják magát? Mokano Tereza. Köszönöm szépen. Jó szépen.